Sziasztok! Hú. Szóval tudományos kutatásokkal foglalkozunk. A tudományos kutatások természete az, hogy apró eredmények vannak, viszont nagyon lassan. Ezt egy ilyenről szeretnék most mesélni nektek, és azok arról, hogy hogyan tudjuk lebontani a belső falainkat. Ez nem a végleges, legjobb megoldás a belső falak megoldása, mert egy próbálkozás, amelyben próbáltunk hatni a gondolatokra és az érzésekre is annak érdekében, hogy le tudjuk bontani a belső falakat. És működik. Szóval, az előítéletesség az emberek között és csoportok között épít falakat. Viszont képesek vagyunk arra, hogy falakat építsünk a között, amivé képesek lennénk válni, és amik aztán végül leszünk. Gyakran sokkal több van bennünk, mint amit kihozunk magunkból. És az volt a legfontosabb kérdésünk ebben a kutatásban, hogy hogyan lehet ezeket a falakat leépíteni. A falak lebontása kapcsán az egyik legfontosabb velem az, amikor kudarccal vagy kritikával találkozunk, tehát nehéz helyzetekkel. Hogy mit kezdünk magunkkal ezekben a nehéz helyzetekben? Hogyan tudjuk a falakat lebontani annak érdekében, hogy előre tudjuk jutni és ki tudjuk magunkban maximumot hozni? Hát tudunk hatni a gondolataink tartalmára. Tudunk hatni arra, hogy miként gondolkodunk saját magunkról, és tudunk arra is hatni, hogy mit érzünk ilyen helyzetekben. Az első esetben, amit zölden jelöltem, a growth mindset, vagy a fejlődés fókuszú szemléletmód segíthet sokat, a másikban pedig az, hogy jelen tudatosak vagyunk az ilyen helyzetekben. Az első falról. Tehát, hogy a vélekedéseink és gondolataink tartalma különösképpen nehéz helyzetekben lehet az, hogy kudarcot szenvedtem, de én nem tudok változtatni a képességeim. Ez a kudarc, ez azt jelenti, hogy én buta vagyok, én nem értek ehhez a dologhoz. Nem akarok hasonló kihívásokkal teli helyzetbe belemenni, mert hogy kiderülhet az, hogy nem vagyok elég okos, és hogy én erre vagyok képes, én ezt tudom csinálni. Ez jellemzi a fixed mindsetet. De ehhez képest gondolkodhatunk úgy is saját magunkról, hogy azáltal, hogy kudarcot vallottunk, tanulunk ebből a helyzetből. Ennek az alapja az viszont, hogy feltételezzük a képességeink fejleszthetőségét. És a képességeink fejleszthetőségét annak tulajdonítsuk, hogy mennyire keményen próbálkozunk ezzel a dologgal, mennyiféle stratégiát próbálunk ki annak érdekében, hogy fejlesszük magunkat. Ez vezet oda, hogy kipróbálunk sokfajta új dolgot. Tehát ez egy belső vélekedés kupac, ami bennünk van, és különösen erőssé tud válni akár az egyik, akár a másik nehéz helyzetekben. A másik ilyen akadály lehet az érzéseink. Hiába van például growth mindsetünk, vagy fejlődés fókuszú szemléletmódunk, hogy csak kudarcot élünk el, az fáj. Az mindenkinek fáj. Nehéz dolog. Mit kezdünk ezekkel az érzésekkel? Lehet az, hogy nagyon komolyan veszem az érzéseimet és a felmerülő gondolataimat. Lehet, hogy ítélkezni ezek saját magammal bennem, elmerülök ezekben az érzésekben, és lehet az is, hogy rágódok rajtuk. Ekkor kevésbé vagyunk jelen tudatosak. Viszont előfordulhat az, hogy felismerjük, ez csak egy gondolat, ez csak egy érzés, az egy érzés, hogy most szorongok, most meg nem szorongok. Szóval ez egy érzés, hogy szorongok nehéz helyzetekben. És megpróbálom elfogadni ezeket a negatív érzéseket és gondolatokat. Hogyan tudjuk ezt tenni? Úgyhogy ha megpróbálj egy picit távolabbról szemlélni azt, ami a fejünkben jár, azt, amit érzünk, és megpróbáljuk elengedni azokat. Szóval egy olyan programot szerettünk volna kidolgozni a középiskolás diákok számára, amiben ez a kétfajta kormánykerék kombinálódik. Az egyik része az, hogy megpróbáltuk azt a vélekedés kupacot megerősíteni, mely szerint a kudarcot lehet kihívásnak látni. Érdemes különféle megoldási utakat kipróbálni, érdemes erőfeszítéseket tenni. Ha elakadunk valamiben, akkor kérünk segítséget olyanoktól, akik jobban értenek ezt a dologhoz, és hogy növekedési lehetőséget látunk már a nehéz helyzetekben. Emellett próbáltunk ilyen jelentudatossági elemeket is beépíteni ebbe a programba, ami által képesek vagyunk felismerni, hogy ezek a rossz érzések, amik ilyenkor megjelennek bennünk, csak érzések, és hogy nem elnyomni, vagy küzdeni, vagy rágódni kell ezeken az érzéseken, hanem próbáljuk meg tisztes távolságból, biztonságos távolságból megfigyelni őket, majd elengedni azokat. És ezért hoztunk létre egy online programot, egy intervenciót, amelyben kombináltuk ezt a két elemet, ezt a kétfajta kormánykereket, amit lehet használni nehéz helyzetekben. És az,
Eljutottunk sok középiskoláshoz az ország minden részére. Ez egy rövid, 2x45 perces dolog volt, amit 9-es diákokhoz juttattunk el, kb. Most, csak előző évben, tehát hogy amikor elkezdték az iskolát, ilyen október környékén. És volt jó alapunk hozzá, hogy a growth mindset részt, azt, ami a fejlődés fókuszú szemléletmódot próbálja bemutatni, azt egy kollégánktól vettük át a Texasi Egyetemről, és ehhez tettük hozzá azokat a jelentudatosság elemeket, amelyek segítenek annak felismerésében, hogy az érzéseink, azok érzések, nem kell túl dramatizálni őket, és a rágódás elnyomás helyett az elfogadásra érdemes fókuszálni, amellett, hogy biztos távolságból figyeljük az élményünket. Miért is tettük bele ezt az elemet, ezt nem mondtam, mert pedig szerintem elég fontos. Korábban végeztünk egy csomó kutatást, mert megnéztük azt, hogy mi magunk mennyire rágódunk a különböző nehéz szituációinkat, amikor kudarcot vallunk egy számunkra fontos dologban. És azt tapasztaltuk, hogy a magyar populációra nézve az emberek 65-70%-a nem beszél ezekről a negatív élményeiről, viszont nagyon intenzíven rágódik rajtuk. Ez egy olyan dolog, hogy a kudarcot valamivel nem annyira valljuk be azt, hogy mennyire szenvedünk tőle. Kicsit szoktuk másokat kritizálni meg a helyzetet, de erről a rágódással kevésbé beszél. És úgy gondoltuk, hogy ez egy nagyon fontos dolog lehet külön erre hangsúlyt helyezni. Hoztam két példát a programból, ez a growth mindset, vagy fejlődés fókuszú szemléletmóddal kapcsolatos példa, amelyben bemutatjuk azt, egy analógia segítség, az agy az olyan, mint egy izom, hogyha dolgozunk rajta, tehát ha edzést végzünk, akkor erősebbé válik. És hogy bemutatod nekik azt, hogy ők egy ideális időszakban vannak, hiszen a középiskola az agy tényleg képes a fejlődésre, és hogy ez hozzásegítheti őket ahhoz, nem csak hogy egyénileg sikeresebbé váljanak, de a közösségeiket tudják építeni, illetve tényleg valami jót tudjanak tenni, ami az ő személyes céljaikon is túlmutathat. Ez a jelentudatossággal kapcsolatban is hoztam egy példát, amiben próbáltuk bemutatni nekik, hogy ezeket az érzéseket hogyan próbálják meg távolságból szemlélni és elengedni. Az intervencióban, vagy ebben a programban voltak ilyen szöveges leírások, voltak diákoktól hozott példák, voltak olyan példák, amelyeket különböző szakemberek, vagy sikeres emberek mutattak be, illetve voltak benne különféle írásos feladatok, amelyben a diákoknak lehetősége volt tanácsot adni más diákoknak azzal kapcsolatban, hogyan tudnak ezekkel a nehéz helyzetekkel megküzdeni. Hoztam néhány eredményt is, csak nagyon tömören szeretném bemutatni. Mértünk az intervenció előtt, mértünk utána, és mértünk egy fél évvel később. És minden eredményt egy olyan kontrollcsoportnak az eredményhez hasonlítottuk össze, ahol nem volt benne a growth mindset-tel, vagy a jelentudatossággal kapcsolatos elemek. Mit tapasztaltunk a kontrollcsoporthoz képest? Azt láttuk, hogy a diákoknak a growth mindset vélekedései megerősödtek, azt gondolták, hogy igenis képesek fejleszteni az intelligenciájukat, és képesek fejleszteni a kognitív képességeiket. Kihíváskeresőbbé váltak, intellektuális tekintetben kevésbé rágódtak a különféle kudarc után élményeiken, kevésbé voltak szorongóak a vizsgákon, és jobb lett a tanulmányi általán. És ezek az eredmények különösen érvényesek voltak azokra a diákokra nézve, akik rosszabb eredményekkel, tanulmány eredményekkel zárták a 8. osztályt az általános iskolában. Tehát akik kicsit nehezebb tanulmány szempontból nehezebb helyzetből jöttek. Szeretném mutatni egy példát azzal kapcsolatban, hogy a kihívások keresése hogyan alakult. Tehát ahogy említettem, mértünk közvetlenül a program után, és egy fél évvel később is. Ez egy ilyen hipotetikus helyzet volt, ahol a diákok aközül választhattak, hogy vajon egy könnyű vagy egy nehéz matek dolgozatot írnának meg. A könnyűben jól tudják a válaszokat, könnyebb boldogulnak. A nehezebben nem igazán tudják pontosan a válaszokat, vagy így sokat kell gondolkodni, de ezáltal sokat tudnak tanulni. És azt láthatjuk, hogy a kontrollcsoportban a diákokban, diákok azok közül a diákoknak, akik az egyszerűt, illetve a nehezebb feladatot választották, jó nagy a különbség. Ez a különbség, ez jó nagy a két csoport között. 472 diák volt, aki könnyű, kettőtlenül nehezebb választotta. Ez az intervenciós, vagy a programban részvett diákoknál nagyban lecsökkent, tehát sokkal több diák volt, aki választotta a nehezebb feladatokat. Mindemellett megnéztük ezt egy fél évvel később, nem annyira szembe ötlőek már a különbségek, de lehet látni, hogy a kontrollcsoportban 202 diák választott a nehéz feladatokat, és kb. 20%-kal többen választott, mint a 20%-kal több rész választotta a nehéz feladatokat az intervenciós csoportban. Tehát itt megmaradnak ezek a hatások. Na,
És akkor mutatok valaki egy mozgó ábrát. A mozgó ábrát a következő lesz, mindenki képzelően elkészül, hogy lesz a baloldali rész, a baloldali részen lesznek a 8. évvégi jegyei a diákoknak. Megmutatja azt, hogy ők honnan indultak. Lesz a jobb oldali rész, a jobb oldali részben lesznek majd a 9-es első fél éves átlagai. Lesz két vonal, ami jelzi az intervenciót, a piros már jelzi a kontrollcsoportét. Oké? Okay? Na, most megyünk tovább. Azt láthatjuk fönt, hogy a vonalak viszonylag együtt haladnak. Viszont amit fönt látható, hogy van egy ilyen tanulmány által kisebb egyenlő 4,5. Ez azt jelenti, hogy ahogy halad el a szám, úgy szűrjük ki a jó tanulókat. Tehát most 4,2-nél nincs megvan azok a diákok, akik 4,2-nél jobb átlagban rendelkeznek, csak azok, akik rosszabbak. Azt láttuk ugyanis, hogy ott lesz nagyobb a hatás, tehát ott fog szétírni egymástól a két ír, a 9. osztályos jegyeknél, ahol a diákok rosszabb bemeneti jegyekkel rendelkeztek a 8. osztályban. És látható az, hogyha eljutunk a 3,5-es tanulmány átlaghoz, akkor észrevehetővé válik, hogy a kontrollcsoporthoz képest a kísérlet az intervenciós csoportban mintegy 5-es jegyváltozás történt a kontrollcsoporthoz képest. Tehát lényegesen hatékonyabb volt az intervenció azoknál a diákoknál, akik rossz jegyekkel rendelkeztek az általános iskolában, mielőtt a középiskolába jöttek. Szóval az a lényeg ennek az eredménynek, hogy mi nagyjából mindenben ezt tapasztaltuk. Tehát hogy a kihívás keresésben, a szorongásban, de a jegyekben talán a leglátványosabb az, hogy az intervenció pont azoknál a diákoknál volt nagyon hatékony, akik rosszabb eredménnyel végeztek az általános iskolában, nehezebb, alacsonyabb tanulmányi elvárások voltak és rosszabb jegyei. És ott nagyon markáns, akár 5-es egyváltozások történetek. Konklúzió. Tehát, hogy itt ezeket az intervenciókat, ezeket a fajta online intervenciókat, amiket alkalmaztunk, nem igazán szokták használni jelenleg Magyarországon, vagy Európában igazából, de az eredmény első rendeletben felültünk, hogy működnek. És viszonylag kis hatásokat láthatunk, viszont ha az egész mintát veszünk, akkor nincs 1/10 különbség a jegyekben a kontroll és az intervenciós csoport között. Viszont ahogy haladunk a célcsoportunk felé, azok közé a diákok közé, akik nehezebb helyzetbe jöttek tanulmányi szempontból, alacsonyabbak az elvárásaik, inkább kérdőzik meg saját magukat, és inkább vannak bennük rossz érzések a kudarcok kapcsán, annál nagyobbak lesznek a hatások. Tehát a growth mindset vélekedések, ennek a falnak a lebontása az olyan szempontból működhet, hogy a diákok kaptak egyfajta instrukciót arra, hogy hogyan dolgozzanak azon, ami nem megy, hogy hogyan próbálják meg stratégiákat, és hogyan kérnek másoktól segítséget. Mindemellett képesek voltunk hatni az érzéseik olyan szempontból, hogy egy picit jobban képesek észrevenni, elfogadni és elengedni a negatív érzéseket, és ez meglátszódik abban, hogy kevésbé rágódtak, hogy kevésbé próbálták elnyomni a rossz érzéseket, illetve nem szorultak annyira a különböző vizsgákon. Miért is beszélek én erről? Szóval az egész... Azt mondtam az elején, hogy tudom, lassú dolog, hogy pici eredmények vannak, szóval nagyon szerettem volna valami igazán előítélet csökkentő intervencióra beszélni, ezt a dolgot ezt elkezdtük, mikor is már 3 éve, az első intervenciós mérésünkből az jött ki, hogy nem jött ki semmi, nem találtunk nullát, semmit sem. Akkor az egész előről kezdtem, megcsináltuk az online, és akkor most van néhány összetes eredmények, amit bemutattunk. Szóval lassan működnek, viszont azt tudjuk már, hogy a mi képességeinkkel kapcsolatos vélekedéseinket át lehet alakítani a középiskolások esetében. Vannak arra már kérdések, vannak arra eredmények, hogy a személyiségünkkel kapcsolatos vélekedéseket is át lehet alakítani, mert eredményei szerint ezek nagyon-nagyon pozitívan tudnak hatni az interpersonális személyközi kapcsolataikra, csökken az agresszió, az emberek kedvesebbek egymással. Azzal kapcsolatban is van a tudományos eredmények, hogy a más csoportokkal kapcsolatos vélekedéseket is át lehet alakítani, például olyan módon, hogy feltételezzük, hogy a csoportok változnak, és ez ugyancsak képes leépíteni az elítélteket. Most még legalábbis a mi kutató csoportunkban nem tartunk itt, de ez egy jövőbeli cél. És ez utóbbi segíthet az más csoportokkal való együttélésben. Oké, bármelyik
szintről van szó, akár csak a saját képességeink megkérdezése a saját kudarcaink kapcsán, akár az interpersonális viszonyunkról van szó, akár a csoportközi dologról van szó, ez érzelmekkel nagyon mélyen átfűtött dolog, nagyon mélyen áthatott dolog. És mindegyikben segíthet az, ahogy Gyergyi mondta, megnyomjuk a pause gombot vagy a stop gombot, és egy kicsit észre tudjuk venni az érzéseinket, távolságból tudjuk szemlélni azokat, el tudjuk engedni azokat, és hogy ezáltal talán még inkább tudunk a fejlődés vagy a pozitív változásra koncentrálni. Útra való. Szóval a growth mindset üzeneteket elmondta, nagyon fontos a próbálkozás, nagyon fontos az, hogy próbáljunk különféle stratégiákat keresni a megoldás érdekében, és segítséget kérjük másoktól. De közben ne bántsuk magunkat, ne rágódjunk ezeken az érzéseken, hanem próbáljunk meg egy távolságot tartani tőlük, és megfigyelni, hogy azok hogyan jönnek és mennek. És nem csak ez az eredmény, de más eredmények is azt mutatják, hogy a szenvedés az nem egy abszolút, hogy is mondjam, kritérium a tanulásnak. Hogyha képesek vagyunk ezt a mindfulness-t belehelyezni a rendszerbe, akkor úgyis lehetséges a küzdés, a fejlődés és a pozitív változás érdekében, miközben nem feltétlenül szenvedünk. Köszönöm szépen, csapatban csináltuk!